hanem mert Zoli legrégebbi, több mint 20 éves barátjaként tudom, hogy ez az ellenes, ez a kamerakiállítás milyen hosszú és izgalmas útnak az eredménye, és még ennél is hosszabb és nehezebb útnak az első lépései. Zoli hasonlóan hozzám úgy kereste a helyét az életben, mint az otthonától távolra szakadt macska, ami egymásba kapcsolódó körökkel térképezi fel a területet, mindig vissza-vissza térve egy már felfedezett biztonságos ponthoz, majd újabb ismeretlen kört indítva innen mindaddig, míg haza nem érkezik. Fogalmam sincs, hogy Zoli hova fog megérkezni, de az is lehet, hogy ezek a körök végül megfelelő távolságból szemlélve kiadják majd azt az alakzatot, amit Zoli végig keresett. Mindazok a területek, amiket Zoli macska már bejárt, kapcsolódnak egymáshoz, és vissza-visszatérnek időről időre. Azt hihetnénk, hogy a road egy lineáris valami, aminek van valahol kezdőpontja és kell lennie végpontjának is. De én úgy látom, ez inkább egy olyan út, aminek a dimenziói nem levőnek ki hálónál. A hely, ahol most állunk, szimbolikus jellegű, annak a két körnek a metszéshalmaza, amit fodrászatnak és festészetnek hívunk. És ebben a metszéshalmazban felsejleni látszik már egy új, a body, a testművészete a jóga által. Zoli a nagy körözésben hirtelen felfedezte a testét, akár mint médiumot, és mint mindent, ami a keze ügyébe kerül, legyen az raklap, fej, vagy egy régi zakó, azonnal megdolgozni kíván. Azt hiszem, sikerült is a legnagyobb feladatba vágnia a fejszéjét, ennek eredménye jól nyomon követhető a képein, ugyanis a test felfedezése a jóga által nem más, mint a lélek feltérképezése a test által. Sőt, tovább megyek, nekem úgy tűnik, a road nem más, mint a body által életre hívott spirituális utazás, aminek a jelenkiállításon látható festmények a memoárjai, a képletei, a boncolgató gondolatok, felszabaduló energiák lenyomatai, melyek minden bizonnyal nagyon sokat segítenek a rendteremtésben, a feldolgozásban. A képek ugyan látszólagos esztétikus összhangban állnak egymással, de valójában néha az az érzésem, mintha mindegyiket más-más ember festette volna. A lehangolt, az emelkedett, a hanyag, a precíz, az indulatos, a megbékelt, stb. Tulajdonképpen azt is mondhatnám, hogy nem egyenként, hanem így egyben alkotnak egy műalkotást, egy dinamikus, szeszélyes utazást ezzel a fiúval, ezen a fiún keresztül.